Sok szeretettel köszöntünk mindenkit. Egy igazán egzotikus helyszínről készül a következő autóteszt videó, vagy autóbemutató videó. Most kaptam a fülest, hogy itt a visontai erőmű mellett, a bányában, a bánya fölött készítettek egy ilyen kilátóféleséget. Gondoltuk, hogy ez háttérnek igazából tök jól fog mutatni az új, már nem SsangYong néven ismert autónak, hanem ugye most már KGM néven fut. Volt ott ugye ez a csődeljárásos, meg ilyesmi történet, pontosan nem tudom, de a mai videónk főszereplője ez a KGM Rexton. Ez egy nagy autó, azt hiszem. Sőt, ugye a videónak a stílus egy kicsit másabb lesz, hiszen nem rögzített kamerával készül a dolog, hanem Chris Lawyer cimborám van a kamera mögött, úgyhogy ha kiszólok neki, hogy Chris csinálja ezt, meg azt, akkor tudni fogjátok, hogy igazából neki szólok. Szóval, hát emberek, ez egy nagy autó. Körülbelül olyan 1000 kilométert tehettünk bele. Krisztiánnal is belepakoltunk egy olyan 500-at durván. Elmentünk fellépni. Hova mentünk fellépni? Mezőkovácsházán voltunk fellépni. Nem volt rövid az út, de határozottan le lett tesztelve, így menettulajdonság meg fogyasztás szempontból az autó. Egy dolgot nem teszteltem le úgy igazán, sajnos. Lehet, hogy majd annak szentelünk egy másik videót, hogy terepen mire képes ez az autó, hiszen láthatjátok, hogy ez egy városi luxusterepjáró, mondhatnánk azt, de ha azt akarod, meg arra van szükséged, akkor bizony ez egy terepjáró is, tehát mindenféle extrém, meg izgalmas területen, meg környezetben is meg tudja állni a helyét. Alapjáraton a hátsó tengelyt hajtja, tehát hátsó kerekes, de kapcsolható neki az összkerék is, tehát mind a 4 kereket tudja hajtani az autó. Hát ja, ha ide így mellé állok, a 190 centimmel, látszik, hogy 182 centi magas az autó a tetősínnel. Tehát majdhogy nem magasabb, mint én. Majd vágok belőle anyagokat, ahogy mostuk le egy picikét. Nem volt annyira már tiszta. Nem egyszerű lemosni ezt a jószágot, az az igazság. De ez a Black Edition azért elég urasan néz ki, nem? Én tudod, mit éreztem, Krisz, hogy volt, pár nap alatt? Na. Hogy ilyen elpusztíthatatlan vagy benne az autóban. Nagyon magasan ülsz. Tegnap, amikor fenn voltunk egy sajtóvetítésen, moziban, a Szala Isti cimborámmal, bementünk, tudod, a mély garázsba, lentre, és azt így pontosan azért is mondom, hogy az autónak milyenek a tulajdonságai, gyorsan be kellett fékeznem, mert összeszartam magam, hogy neki megyünk a lámpáknak, tudod? Igen. És ahogy nem mentünk neki, tehát ebben mély garázsal is be tudsz menni egész nyugodtan, mondjuk ha már van a tetején mondjuk egy csónak, vagy biciklik, vagy ilyesmi, akkor már átgondolandó ez a történet. De egyébként be tudsz menni, és hogy így tudod, hogy végigmész a mély garázson, a lámpák, amik fönn vannak, azok kibaszott ijesztőek. Annyira közel vannak, hogy minden pillanatban azt érzed, hogy telibe vered őket. Szóval az igazság az, hogy majdnem 2 méter magas, látjátok? Majdnem 5 méter hosszú az autó, 4800 mm környéke, és a szélessége is majdnem 2 méter. Érzésre, amikor a városban meg próbálsz parkolni vele, akkor inkább a hosszúsága lesz az, amin egy picit gondolkozósabb lesz, meg amin egy picit jobban kell dolgoznod. Mondjuk egy nagy bevásárlóközpontnál a leparkolás, meg ilyesmi. A szélessége szerintem annyira nem zavaró, én nem éreztem annak, és ha van egy kis tapasztalatod, egyébként ugye ez egy egész magas felszereltségű autó, rengeteg radarral, rengeteg kamerával körülötte, vigyázz rád. Tehát igazából a parkolás meg a manőverezés szerintem egy pár nap alatt, egy nap alatt nem biztos, de 2 nap alatt szerintem kis rutinnal lazán hozzá lehet szokni. Hát 20-as kerekek vannak rajta, mint az látszik. Amit tudni kell még az autóról, hogy ez egy alvázas autó, tehát nem önhordó karosszéria. És hát ennek okán azért egy picit hintós vele a feeling, miközben az úton tartod,
legyen az autópálya, autóút, város. Nagyobb fékezéseknél azért hajlamos bólogatni egy kicsit az autó, de azt éreztük, többen is vezették az autót itt a felügyeletem alatt a pár napban, hogy kellően kemény a futómű ahhoz, hogy például a kanyarokban ne nagyon dőljön jobbra vagy balra az autó. Tehát egészen jól van kompenzálva ez a része. Hogyha nagyon puha lenne, tehát sokkal jobban kiegyengetné az úthibákat, akkor valószínűleg a kanyarokban nagyon megdőlne. De szó sincs erről. Tehát kanyarokban is nagyon frankon viselkedik az autó. Annyi, ennek a hátránya egy picit, tényleg, hogy nagyobb fékezéseknél azért hajlamos egy picit így az orrát előre bólintani, és akkor egy picikét olyan hajós a feeling. Mint az látszik, itt alul egyébként nagyon okosan és ügyesen műanyag betétet kapott az autó. Ez azért nagyon jó, mert ha terepen használja valaki, akkor mondjuk ezek a kavicsok is, amik itt vannak a lábam alatt, ezek a fölverődnek, akkor nem a fényezést fogják tönkretenni. És egyébként végig az autón ez a műanyag szerepel. A sárvédőn is, ott elől a lökhárítónál, hátul is a lökhárítónál. Tehát ez okosan és ügyesen meg van csinálva. Így küllemre egyébként az autó szerintem nem az, amit azonnal megkívánsz. Szerinted, Krisz? Neked nagyon bejön. Na, tessék. Én nem kívánnék rá azonnal erre a formára, de szerintem határozottan nem mondhatnánk rá azt, hogy ronda, meg hogy csúnya ez az autó. Valahol a nagyon szép, de valahol nekem olyan középúton van. Itt, ha az elejét megnézzük, akkor látszanak egyébként ezek a nagyon frankó ledes fényszórók. Hát akikkel egyébként az úton találkozunk előttünk, azok nem feltétlenül lesznek odaérte, hiszen már-már ilyen teherautós magasságokban van, és egy személyautót azért elég keményen vakítunk. Amit, hogyha egy ilyen autót használ az ember, azonnal észrevesz, az az, hogy lehúzódnak előled. Kész. Tök mindegy, hogy milyen motor van benne, olyan kiállás van az autónak, meg hát én úgy gondolom, hogy leginkább a fényszóró az, ami vakítja őket. Mire előnünk is kiindexeltek az autóúton. Hogy menjünk már a picsába, mert szarrá vakítjuk őket valószínűleg. Ami érdekesség, itt alul ezek a lámpák kanyarodásnál fölkapcsolnak, attól függően, hogy balra vagy jobbra kanyarodsz az autóval, és akkor ugye még többet látsz. Abból a szögből, meg abból a helyből, ahova szeretnél vele beállni. Elmondanék pár szót azért így véleménynek itt erről a hűtőrácsról, mint azt látjátok, elég nagy rés van közötte, amin hát szerintem egy ilyen cinege azért lazán be tudna költözni oda, vagy valami kisebb madár. Innen is látszik, hát azért ott van dzsuva. Ott van dzsuva azon a hűtőn. Tehát azt ott takarítani ebből kifolyólag, hát azért ezt lehetett volna egy kicsit okosabban is csinálni szerintem. Nem néz ki rosszul, nekem tetszik így ránézésre ez az egész, de na, hát az nem mondanám, hogy a legokosabb húzás volt. Lehetett volna oda mögé rakni valami sűrűbb akármicsodát, lehetett volna ez a design ugyanez, csak akkor mögé rakni még valamit, hogy ennyi dzsuva, főleg pályán, bogarak, meg ilyesmi, az ne nagyon akarjon oda bemászni. A visszapillantó az kellően nagy, az az igazság. Szinte bármit látsz benne. Tolatásnál egyébként ugye elektromosan állítja is magát, hogy jobban lássál, hogy merre mész. Az ajtók hatalmasak, meg hát konkrétan az az igazság, hogy ebbe az autóba nem beszállni kell, hanem bemászni. Ebbe az autóba nem beszállsz, hanem bemászol. Az a helyzet. Sőt, ebben a felszereltségben éppen nincs, de lehet hozzá kérni ilyen fellépőt is. Ami viszont nagyon jól néz ki szerintem, meg sokat mond, hogy a hátsó ülésre való beszállást kapaszkodó segíti. hogy az utazó közönség be tudjon mászni oda hátra. Bizony, elektromosan nyitható a csomagtartó, de előbb megnézzük, hogy itt hátul lehet tankolni, bal oldalon. A jó öreg dízelnek a helye. Oda kell a naftát betölteni, de meg az AdBlue-t tesszük, ami egyébként nem sok van az autóba. Konkrétan már azt írja, hogy 700 km múlva nem lehet újraindítani az autót. De azt mondták a kereskedésben, hogy no para, majd ők tesznek bele. Én ne tegyek. Ennyi. Szóval, nézzük meg hátulról. Amit én itt sem nagyon preferálok, mert szerintem nulla értelme van.
itt alul ezeknek a kamukipufogóknak, hogy legyen egy kis design, vagy nem kamukipufogó, ez mi ez, Krisztián? Úgy néz ki, nem? Hát kipufogó nincs alatta szerintem, de ott van. Egy kipufogó van egyébként az autó alatt, de ez ilyen kipufogó akármi akar lenni szerintem. Itt is működik egyébként az index, ha jól tudom. Hátulról nem nagyon nézegettem az autót, miközben vezettem, de itt is jelzi. Egyébként szerintem jó ránézett. Nézzétek meg, hogy mekkora hátsó szélvédőnk van. Tehát az segíti határozottan a manőverezést, hogy hatalmas a hátsó szélvédő, ablaktörőlapát, nagy Rexton felirat. Aztán nyissunk rajta egyet, én azt mondom. Hát igen. Egy-két videós felszerelés. Látjátok, már van is egy ilyen nagyon baba kis háló itt benne. Tehát ezzel így le lehet fogatni cuccokat, hogy ne nagyon mozogjon. Na egyébként, ha már így kinyitottuk, én az alját még meg se próbáltam fölnyitni. Föl lehet egyáltalán? Nem biztos. Nem biztos. No de, itt van egy ilyen kis fak, én ezzel törölgettem az autót. Ide be lehet pakolni ezt-azt. Itt van például elsősegélykészlet, elakadásjelző háromszög. Jó kis műszerfal tisztító, ezt én már én raktam ide. Ugye picit kitakarítsam az autót. Pakolni is lehet ide-oda. Itt is van egy ilyen, hát nem is tudom, egy ilyen hosszúkás bemélyedés, mind a két oldalon, jobb és bal oldalon is. Itt van egy 12 voltos csatlakozó, meg itt is van egy ilyen gumis téma. Ide is fel lehet fogatni dolgokat, nagyon frankón, hogy ne nagyon menjen sehová útközben. És egyébként az autóhoz lehet kérni, hát látjátok a méretéből adódóan, plusz 2 hátsó ülést, tehát maximum 7 fős verzió, amit lehet még kérni ebből az autóból. Ebben nincs benne ez a 2 plusz hátsó ülés, ez 5 személyes, ez a kivitel. Ezt vissza is húzom, ha már így előre volt engedve, és akkor itt a kalaptartónk is. Amit én nem találtam egyébként, hogy ennek a magasságán lehet-e állítani. Próbáltam ott a műszerfalon megnézni, de csak annyit találtam, hogy elektromosan nyíljon, vagy éppen ne nyíljon. Egyébként van itt egy frankó majrévas is. Sőt, itt van az a rész is, amit hogyha valakit bezárnának a csomagtartóba, akkor ezt itt le lehet pattintani valahogy. Nem bazd meg, ha bezárnak, akkor ott maradsz, mert ezt nem tudod lepattintani. Mindegy, le lehet valahogy ezt itt, és akkor onnan ugye valahogy ki tudnál jönni. Ez mennyire okos? Hát, hogy is mondjam, érzékelte, hogy ott vagyok, de egy ideig azért tolta lefele a pofámat. Ami szerintem nagyon jó egyébként, ez egy dél-koreai autó. Sok MG-t is láttatok már a csatornán, amiket bemutattam. És azokban is az elektromos hátsó ajtó az olyan, mint ahogy itt a Rextonnál is, olyan finoman csukódik. Nem az a nagy levágódós, mint különböző német prémiumoknál, hanem olyan finoman behúzza magát. Szerintem ez nagyon, nagyon frankó. Bekapaszkodunk természetesen, hiszen ez azért van, hogy bemásszunk az autóba. Hát ja, a 190 centi, meg a hosszú lábak átka. De egyébként, hol is van? Ja, az utasülésen van, ott lehet állítani. Ha valakinek nincs ilyen hosszú lába, és egy picit előrébb engedi az ülést, akkor nyilván ide már egy meglett ember is bőven befér. Azt mondja, hogy hát kapunk itt majrévast, mind a két oldalon. Itt hátul is van az utazó közönségnek fény, LED fény. Azt mondja, hogy itt középen a középkonzolban ide tudsz nézni egy kicsit a kamerával. Itt van alul egy 12 voltos csatlakozó, sőt, itt úgy látom, itt még izé is lesz, gyerekek. Hoppá! A két USB-C-s töltési lehetőség. Itt egy picike fakolva lehet pakolni, és akkor a hátsó ülésen utazók is kapnak légrostét, tehát jön hátra a meleg vagy a hideg éppen. Meg hogyha ezt itt lehajtjuk, akkor kapunk nagyon baba kis pohártartót, és elméletileg azt mondja, hogy oh yes, föl lehet itt nyitni, és akkor ide is lehet pakolni. Ennek egyébként úgy látom, ilyen gumírozott az alja, és akkor ide be lehet tenni a kis nasit, meg igazából
valami sajtburger menüt, vagy nem tudom, hogy itt meg lehet eszegetni hátul. Kellemes kis műbőrülések, meg ide az ülésekbe is lehet hátra pakolni egyébként. A fejtér, hát olyan, mennyi lehet, 5 centi? 7? Na, van az 10. Van az 10? Ez egy 10 centi? De ez a Black Edition egyébként látjátok elég sötét így belülről, de itt nem nagyon hiányolom azt, hogy valami világosabb anyaggal dolgoznak, hiszen van tetőablakunk is, úgyhogy épp elég fény szűrődik be az autóba ahhoz, hogy ne érezd magad annyira bezártnak. Igen, határozottan. Egyébként ezek az ülések állíthatóak is. Most teljesen hátra vannak döntve. Nem, még kicsit hátrébb tudtam, de hogyha azt akarom, hogy mondjuk így egyenesebben üljek, akkor tudok rajta állítani. Aha, ez az egyenesebb, most akad be. Ja, meg hát kapunk izét. Odafigyelgessé. Nem véletlenül mondtam azért, hogy ez egy ilyen városi luxus terepjárónak mondható autó. Frankó kis roló, hogyha nagyon tűzne a nap. Elektromos ablak elől is, hátul is. Ó, és ülésfűtés is van hátul. Most látom. Itt van hogyha oda nézel, akkor ott látni fogod a kapcsolóját a karfán. Meg hát természetesen igazából itt bárhová nyúlsz, újított anyagokat kapsz, bőrberakás, a könyöklőn végig, ide a könyöklőbe is lehet pakolni. Tehát műanyaggal itt nem igazán fogsz találkozni, az az igazság. Igen, tehát, ja, elég minőségi az érzés itt a hátul utazóknak is, én úgy gondolom. Motorháztetőt ezt innen tudjuk nyitni, innen lentről, úgyni. És már elő is tárult, elénk tárult a 2200 köbcentis 4 hengeres dízelmotor. Ha jól tudom, még az előző Rextonok, azok Mercedes motorral voltak szerelve, volt valami kapcsolat köztük és a gyártók között. Ha az információ nem csalnak, ez már nem Merci motor, ez már valamilyen saját fejlesztésű erőforrás. Ez nagyjából 202 lóerős és 440 Nm nyomatékra képes, és egyébként a menettulajdonságai szerintem tökéletesen megfelelnek mindenféle helyzetnek. Én egyetlen egy előzést sem gondoltam meg nagyon, nagyon sokáig, miközben használtam az autót. Dinamikusan mozgatja, igaz a kasznit? Nem igazán éreztük kevésnek ez alatt a pár nap alatt az autót. Egyébként kellemesen hátra is van tolva, tehát azért a gyalogos védelem is jónak mondható, hogyha sajnálatos módon valaki kilépne elénk, de egyébként ebben is van gyalogos figyelőrendszer, ebben is van holtérfigyelőrendszer, hátsó forgalomfigyelőrendszer, tehát ez azonnal befékez, hogyha bármi olyasmit észlel előttünk, nagyon okosan teszi a dolgát. Hoppá! Azt mondja, úristen itt! Ezt már megrágta valami nyest. Na ezt majd mondani kell a kereskedésbe. Az anyja picsáját. Azt hallottam, lehet, hogy valami városi legenda, a szomszédom mondta, hogy a nyest ellen izét kell betenni ide a motortérbe. Breffet. Ezt a WC illatosítót tudjátok, meg frissen tartót. És ha ezt bepakolod, akkor nem csak, hogy breff szagú lesz az autód itt elől, hanem nyestmentes is, vagy mi. Írjátok meg kommentbe, működik vagy nem működik, fogalmam nincs. Úgyhogy ezt el tudom venni? Fel tudom pattintani? Hoppá, föl hát. És akkor ott már látszik is a motor még jobban. Egyébként nagyon kellemesen záródik. Hello? Hello? Ugye? Ennyi hangja van, nem tudom mennyi hallatszik a mikrofonomban. Azért ez nem egy ilyen ólajtó, vagy valami, ami bevágódik. Szerintem nagyon kellemes, így hangügyileg. Egyébként az autó önsúlya az 2200 kg ezzel a 5 üléses felszereltséggel. És az össztömege, hogyha szerintem mindenki beleül, meg is van pakolva a csomagtér teljes mértékben, akkor meg ilyen 2700-2800 kg lehet. És tényleg menettulajdonságait tekintve ez a dízelmotor, ez egész frankón hajtja.
előre ezt a nagy dögöt, mert hát ez egy nagy dög. Meg még mit tudnak ezzel elmondani? Igen, nagyon fontos, hogy én nagyjából olyan 8,5-8,6 literes átlagfogyasztással hoztam el az autót. Hát ez alatt a durván 1000 km alatt ilyen 8 és 8,1. Tehát 8 literes átlagfogyasztással. És nem kíméltem az autót igazából. Igaz, hogy picit finomabban bántam vele, azért ez egy nagyobb teknő, oda kell figyelni, hogy ki mellett mészel, meg hogyan mészel, főleg ugye az autópályán, miközben tele van ugye állandóan tereléssel, és akkor szűkek a sávok, meg egy kamion mellett próbálsz elmenni, nyilván nem fogsz őrült módjára közlekedni, de szerintem azért ez a 8 literes átlagfogyasztás azért az maradjunk annyiba, hogy nagyon baráti. Tehát ez egy hatalmas autó. Ezt az óriási tömeget mozgatni 8 literrel, az szerintem egy nagyon-nagyon kedvező adat ma. Látjátok, hogy az ajtó is azért minőségi, hőrberakás végig, akárhova nyúlsz puha. Itt látszik egyébként ugye a memóriás ülésnek többféle lehetőség, ugye 3 pozícióba el lehet menteni. Innen irányíthatóak egyébként a visszapillantó tükrök, innen be lehet zárni a központi zárat. Azt mondja, hogy meg hát, mint azt a példa jól mutatja, egy jó nagy másfeles víz is befér bele. Amit én nagyon szeretek, hogy az ajtóba lehet pakolni egy másfél literes vizet, bocsánat. Egyébként az sötétbe világít, az a Rexton felirat. Most azt nem tudjuk megmutatni, mikor így ki van nyitva az autó. Innen látszik egyébként az elektromos ülésnek az állítási lehetősége. Itt ugye az, hogy mennyire döntöd meg, mennyire tolod hátra. Itt pedig a háttámlának különböző részeit lehet ugye a deréktámaszt irányítani. Sőt, ami nagyon érdekes, hogy ide benézel a kamerával, akkor ott látszik, hogy az anyós ülést a sofőr is tudja állítani. Látod? Ez egy nagyon jó feature. Én ilyet még nem láttam sehol. Tehát, hogyha mondjuk valaki beül melléd, és akkor mondod neki, hogy jaj, nyugodtan menjél hátrébb. Hogy kell, nem találom izé. Jó van, na, és akkor oda nyúlsz, és akkor azt mondja neked, hogy apukám, még az ülés is beállítod rám, valami csaj oda beül, érted? Azt mondja, hogy azért, na, ez a csávó, nem, ez egy lovag. Gombbal indul az autó. Megvárjuk, még előjön a középkonzol. Ide bent elől is egyébként teljesen luxus érzete van az embernek. Itt ez a frankó tetőablak, és most gyorsan be is zárom. Kapunk itt elől egyébként ledes fényeket, sőt egyébként mind a két első ülésnél világítással, halogénvilágítással ellátott sminktükröket. Kellemesen nagy a visszapillantó egyébként. Itt bárhol nyúlunk elől, mindenhol puhított anyagokat kapunk. Annyi, hogy ez a kormány, így anyaghasználatban, ez a bőrözött kormány egyébként nagyon kellemes. Amit el tudnék mondani, hogy azért ez a kis picike kóraik ezekre lett méretezve, tehát egy picikét vékony, azért Európában mi kicsit vastagabb kormánykerékhez vagyunk szokva. Ezt így el tudom mondani. Szerintem nagyon jó az a design, ami ide be van rakva. Ez a bőrözés határozottan. Itt azért kapunk egy kis zongoralak berakást, de nem sokat. Tehát műanyagból nem igazán találunk sokat az autóban. Kapunk itt elől egy kis kesztyűtartót, most jól meg van pakolva. Ebben is van világítás. És egyébként hangulatfénnyel is el van látva az autó. Ennek a színe is állítható. Hát ilyen uras a hely kínálat itt elől. A kormányon ez a nyomógomb felület egyébként nagyon gyorsan megszokható, ami még nagyon jól látszik, hogy pillangó váltókat is kapunk itt a kormány mögött, tehát tudjuk útközben is szabályozni azt, hogy ez a 8 sebességes automata váltó egyébként mit csináljon, és valóban azonnal reagál, tehát semmi olyasmi, hogy megnyomod, aztán nem csinál semmit. Pont aki vezette ismerősről mondta, hogy talán egy Volkswagenben hasonló dologgal akart próbálkozni, de az nem akart nagyon váltani. Szóval igazából hogy minek van benne. Itt ez határozottan működik. Itt is ezek az európai szabványok azért beköszönnek, hogy ezeket a vezetéssegítő rendszereket, ezeket egyenként ki kell kapcsolni minden indításnál. Durván ez egy ilyen 15-20 másodpercet vesz igénybe, nem annyira elviselhetetlen, nincs ezzel szerintem így olyan óriási baj. Egyelőre ezek az autók ilyenek, hogy ezeket indításnál ki kell kapcsolgatni, hogy
100%-osan, teljes mértékben a tiéd legyen az irányítás. Te vezesd az autót. Azt mondja, hogy, amit mondtam ugye, hogy alapjáraton hátsó kerék hajtást kapcsol az autó. Itt van egyébként ez a kis választó tekerentyű. Itt lehet összkerékre kapcsolni az autót, vagy egy ilyen összkerék, tehát összkerék terep, meg összkerék havas terepre. Itt vannak egyébként ezek a gombok a váltó után, itt a start-stop rendszer tudod kikapcsolni, különböző drive módokat tudsz kapcsolni, az autóholdot, én egyébként nagyon szeretem az autóholdot, ez ugye arra való, hogy amikor mondjuk megállsz a piros lámpánál, akkor ne kelljen a féket taposnod végig, felemelheted róla a lábadat, az autót meg fogja fogni. Itt találunk egyébként ilyen elhúzható pohártartót itt középen, rá tudunk erre kicsit közelíteni? Itt van egy ilyen elhúzható pohártartó, itt egy kapunyító, és egyébként ugye itt lehet még USB-C-vel csatlakoztatni töltéshez, vagy pedig ugye már itt az Android Auto vagy az Apple CarPlay-hez az eszközt. Ebben az autóban is vezetékkel működik ez a történet, és itt, ahol a kábel tartom egyébként, itt vezeték nélkül a telefont tölteni is lehet, és be is tudod zárni ide a telefonodat. Itt fölötte, itt rögtön látszik, hogy az első ülések azok fűthetőek és hűthetőek is, ezt Krisztián már nagyon jól tudja. Amikor jöttünk visszafelé a fellépésen, akkor az ülésfűtés helyett ülésfűtést kapcsolt magának, és nagyon nem tetszett neki, hogy nem azt kapja, amit szeretne. Itt fölötte az elakadásjelző, amit be tudsz nyomni, tudod állítani a befújás erősségét, vagy teljesen ki is tudod kapcsolni ugye ezeket a klimatizált dolgokat. Annyi, hogy itt fölötte ez érintős. Ez nem feltétlen, szerintem nem feltétlen ez a kétzónás digitális klíma, nem feltétlen a legjobb szerintem ez az érintő kijelzős történet, nyilván meg kell szokni, de azért ugye a fizikai gomboknak a visszajelzése, meg a motoros funkció, ami az emberbe olyankor ugye rögzül, az még mindig sokkal jobb és még mindig sokkal biztonságosabb. Itt fölötte megkapjuk ezt a középkonzolt. Egyébként tökéletesen teszi a dolgát, a navigáció indul el itt azonnal, én nem tudok rá panaszkodni, én eleve az Android autót használtam végig az autóval, szóval szerintem a felhasználók 99%-a egyébként majd valószínűleg arra fog hagyatkozni. És innen a könyöklőből nyílik még egyébként egy egész nagy kis tárolóhely. Most jó tele van pakolva. Oda tudtok még pakolni az autóban. Itt látjátok a kormányt, meg rajta a gombokat. Itt látszik egyébként azonnal, hogy az átlagfogyasztásunk az 8 liter volt, ha fókuszálni is a kamera, létszik. Ó, nagyon jó, köszönjük szépen. Mondja is, hogy kerékirányt ellenőrizzem. Teljesen átlátható egyébként a műszeregység. Tehát minden ott van, ahol az ember ránézésre azonnal megtalálja azokat az információkat, amire szüksége van. Ó, ha már nálam van a kamera, akkor itt mutatom, hogy milyen beállításokat tudtok még itt a lábatoknál eszközölni. Fényszóró magasságállítás, innen is lehet nyitni ugye a hátsó csomagtartó részt. Ha jól látom, az ott van lent a lejtmenetasszisztens. És akkor azt szeretném még megmutatni itt, hogy miket és hogyan lehet ugye gyorsan kikapcsolni, ha kapunk fókuszt a kamerától. Igen. Itt kapunk különböző menüket, különböző dizájnokat, és itt vannak ezek a bizonyos beállítások. Itt például ugye a Drive Assist, előső biztonsági segéd, és akkor ezek mind benne vannak. Nagyon jól működik egyébként az adaptív tempomat is, használtuk, frankó volt. Hát amit én ugye azonnal kikapcsolok, ez a sávtartásra figyelmeztető hang, és az intelligens sebesség szabályozó, mi van még odaírva? Ez ugye az, amikor felismeri a táblákat. Az a helyzet, hogy ebben is 51 km/h-nál annyira idegesítően csipog, hogy ezt is valószínűleg mindenki ki fogja kapcsolni. Én láttam olyat is tesztekben, hogy ilyen váltókar volt benne. Én azt jobban preferálnám, mint ezt a pöcköt, amit itt előre meg hátrafele kell tolni. Ebben az autóban éppen ez van. No, hát akkor induljunk el. Aztán nézzük meg, hogy egyébként frankón hangszigetelt az autó, tehát tényleg kényelmes vele az utazás. Na itt azért ennél az útnál itt már érezhetjük ezt a kicsit hintós jelleget ott hátul is szerintem.
de hozzá lehet szokni. Szerintem határozottan hozzá lehet szokni. Nézzük meg, mi van erre, hát erre még nem voltunk. Onnan egyébként a Mátra látszik. Néha a gimbal elmegy teljesen oldalra. Semmi baj. Bezárt minket az autó. És egyébként picit olyan komótosan, de határozottan, kellemesen váltogatja a sebességeket ez a 8 sebességes automataváltó. Sőt, ha most azt mondom neki, hogy szeretnék gyorsabban menni, akkor még a pillangó fület lehúzva azonnal vissza is váltott, tehát nem is nagyon volt gondolkozási idő. Igazából már is azt csinálta, amit szerettem volna. Na most egy egész jó aszfaltot kaptunk. Itt azért 89-90-es sebességnél már azért itt az ajtóknak a tetejénél egy picike szélzaj az hallható, de nem élhetetlen egyáltalán. Nagyon magasan ülünk, azt tudnám elmondani még így vezetési élménnyel kapcsolatban, de hát ez egyébként nagyon jó. Tehát szinte mindent is látsz, már az autónak az elejét is. Szóval én úgy érzem, hogy a pozíció, ahol a vezető ül, sőt ugye ezeknek az üléseknek a magasságát is lehet állítani, tökéletesen te se tudod szabni ahhoz, hogy ne érezd azt, hogy úristen, most ez az autó tényleg akkora, hogy nem tudom majd leparkolni, meg nem tudok majd vele manőverezni. A pozíciót tökéletesen be tudod állítani úgy, hogy igazából megtanuld ösztönösen, ráérez, hogy hol van a széle, hol van a hátulja, hol van az eleje, és igazából a városban nem feltétlen van szüksége az emberek nagy százalékának ekkora autóra, de én azért el tudom képzelni, hogy ebben tengetem a mindennapjaimat, mert tényleg van egy ilyen elképesztő biztonsági érzetet benne. Ez egy tank, én egy tankhoz tudnám hasonlítani, olyan érzésed van, mintha elpusztíthatatlan lennél ebben az autóban. Ugye az az igazság, hogy ezzel a 8 literes átlagfogyasztással ez a menetkomfort, meg ez az úttartás nagyon jó. Meg hát az, hogy tényleg mekkora autóban ülsz, mekkora helyed van, milyen kényelmes, tehát ezek az ülések fotel minőségűek, még itt a lábadnál az elejét is tudod emelni, a combnál az ülésnek, tehát hogy még jobban bele tudjál süppedni, teljesen te se tudod szabni úgy ezeket az üléseket, hogy még annál is kényelmesebb legyen, mint amit otthon használsz. Ez egy nagyon kényelmes utazóautó, és talán tényleg azt hiányzik, hogy még esetleg majd kivigyük terepre, de az majd lehet, hogy egy másik videó. Szóval összességében én nagyon elégedett voltam ezzel az autóval. Az áráról még nem beszéltünk. Nagyjából 15 millió forinttól indulnak ezek a KGM Rextonok, és durván olyan 20 millió forintig lehet a pénztárcába vagy a zsebbe nyúlni, hogyha a legmagasabb felszereltséget szeretnénk belőle kérni. Hát kőkemény igazság az, hogyha az ember hasonló autót szeretne, hasonló tulajdonságokkal, hasonló felszereltséggel, mondjuk valamilyen német prémiumot, akkor az nem ennyibe kerülne. Ezeken az autókon is van egyébként 5 év vagy 100 000 kilométer garancia. És természetesen a Siker Kft. Egri vagy Gyöngyösi telephelyein is egész nyugodtan kipróbálható az autó, jelentkezzetek tesztvezetésre. Szerintem, aki valami nagyobb vasban gondolkozik, mert sok helyre van szüksége, vagy ugye szeretne esetleg terepkörülmények között is járkálni valamivel, tehát egy ilyen, hogy is mondjam, nem kétéltű, de azért ilyen kétféle autót, amiben úgy bele van gyúrva tényleg egy ilyen városi luxus terepjáró, minden, ami kell hozzá, plusz egy frankó terepjáró. Egyébként tényleg szeretném majd ezeket az autókat kivinni terepre is. Szerintem lesz egy videó, amiben kifejezetten ezekkel a dolgokkal foglalkozunk majd. És a kormányfűtésre akarok még kitérni egy kicsit. Én még ilyen autót nem vezettem, amiben azonnal érzed, hogy fűti a kormányt. Tényleg. Bekapcsolod, és már meleg a kezed alatt a kormány vezetés közben. Én nagyon köszönöm a figyelmet, ha megnéztétek a videót, nyomjatok egy lájkot, ha tetszett mindenképp, az nekem a legjobb visszajelzés. Ha pedig nem tetszett, akkor még mindig el lehet küldeni valakinek, akit nem szerettek. Kommentben pedig várom esetleg, hogy milyen autót szeretnétek látni a
a jövőben ezen a csatornán, mi az, amin gondolkoztok, amit szeretnétek ugye megvenni, ilyen új autók, és esetleg akkor én megpróbálom beszerezni egy jó kis teszt napra, vagy teszt pár napra, hogy jól elmondjam róla a véleményemet. Legközelebb találkozunk, szevasztok!